Yasomati Nandana Vrajavardhanagara Gokula Ranjana Kahana Yasomati Nandana Vrajavardhanagara Gokuranjana Yasomati Nandana Vrajavardhanagara Harmonium. Gopi Paranandhanam Bhadhanam Manohara Gopi Paranandhanam Bhadhanam Manohara Kaliya Ramadhavidhana Kaliya Ramadhavidhana Hey Hamala Harinam Hamiyamidhana Hamala Harinam Hamiyamidhana Vipina Purandhaya Navinara Dhara Dhara Vamsi Vadhana Gajajana Prana Siddhakurana Gajajana Prana Siddhakurana Ananda Godana
Everybody's fine? Okay. You're counting to minutes to the midnight? Don't count. It goes faster when you don't count. Számoljátok a perceket éjfélig. Én nem hallom Maharajot, bocsánat.
Okay. So I'm going to read one long verse from the Srimad Bhagavatam. This is from the 10th canto. Olvasni fogunk egy hosszú verset a Srimad Bhagavatam 10. énekéből. 3rd chapter. 3. fejezet. Verse 1 through 5. Az 1-estől az 5. versig. And we have verse 1 on the board. Az első vers van fönn a táblán. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Chapter is entitled The Birth of Lord Krishna, and this is verses 1 through 5. Sri Sukha Uvacha Ata Sarva Ganopetaha Kala Parama Sovanaha Yaryeva Jana Janmastamin Santarksha Graha Tarakam Sri Shuka Uvacha Ata Sarva Ganopetaha Kala Parama Sobhanaha Yaryeva Jana Janmarksham Santarksha Grahatarakam. Anyone want to chant? Ladies? Hölgyek? Translation. The translation is 5 verses, so please listen up. Thereafter, at the auspicious time for the appearance of the Lord, the entire universe was so charged with the qualities of goodness, beauty, and peace. Az Úr megjelenésének áldott pillanatában az egész univerzumot a jóság, a szépség és a béke tulajdonságai árasztották el. The constellation Rohini appeared as the stars did Aswini, the sun, the moon, and other stars and planets were very peaceful. Feltűnt a Rohini csillagkép, valamint olyan csillagok is, mint az Asvini, a nap, a hold és a többi csillag és bolygó végtelen békét sugárzott. All directions appeared extremely pleasing, and the beautiful stars twinkled in the cloudless sky. Minden égtáj különleges örömet nyújtott, s a felhőtlen égen gyönyörű csillagok ragyogtak. Decorated with towns, villages, mines, and pasturing grounds, the earth seemed auspicious. The rivers flowed with clear water,
and the lakes and vast reservoirs were full of lilies and lotuses, which were extremely beautiful. A városokkal, falvakkal, bányákkal és legelőkkel ékesített föld végtelenül áldottnak látszott. A folyókban tiszta víz folyt, és a liliomokkal és lótuszokkal borított tavak és hatalmas víztárolók egyedülálló szépségben pompáztak. In the trees and green plants full of flowers and leaves, pleasing to the eyes, birds like cuckoos and swarms of bees became chanting with sweet voices for the sake of the demigods. A virágokkal és levelekkel teli fákon és a többi zöld növényen, melyekre boldogság volt rápillantani, kakukkok és más madarak énekeltek, s méhek rajai zümmögtek édes hangon a félistenek kedvéért. A pure breeze began to blow, pleasing the sense and touch and bearing the aroma of flowers. And when the Brahmins engaged in ritualistic ceremonies ignited their fires according to the Vedic principles, the fires burned steadily, undisturbed by the breeze. Virágillattal terhes tiszta szellő kezdett fújni, örömet okozva a tapintóérzéknek, és amikor a rituális szertartásokat végző brámanák a védikus elvek szerint tüzet gyújtottak, a tűz egyenletesen lángolt. A szellő nem zavarta meg. Thus, when the birthless Lord Vishnu, the Supreme Personality of Godhead, was about to appear, the saints and the Brahmins, who had always been disturbed by the demon Kamsa and his men, felt peace within the core of their heart, and kettle drums simultaneously vibrated from the upper planetary system. Így történt, hogy amikor a megszületetlen Úr Visnu, az Istenség legfelsőbb személyisége megjelenni készült, a szentek és a brámanák, akiket örökké olyan démonok sanyargattak, mint Kamsa és emberei, úgy érezték, béke tölti el a szívük mélyét, és ezzel egy időben a felsőbb bolygórendszerből felhangzott az üsdobok hangja. So here it's described how the whole atmosphere, all of nature, even the planets, everything in creation actually became auspicious, pleasing, and very beautiful at the time of the appearance of the Lord. Itt leírják, hogy az egész univerzum, a légkör, az atmoszféra, hogy minden mennyire kellemes lett az Úr megjelenésének a pillanatában. Purport, I'm going to read just part of it. As stated in Bhagavad Gita, the Lord says that his appearance, birth, and activities are all transcendental, and one who factually understands them is immediately eligible to be transferred to the spiritual world. Magyarázat egy részét fogjuk olvasni. A Bhagavad Gitából megtudhatjuk, hogy az Úr azt mondja, megjelenése, születése és cselekedetei mind transzcendentálisak, és aki valóban megérti őket, az nyomban alkalmassá válik arra, hogy a lelki világba kerüljön. The Lord's appearance and birth is not like an ordinary man who is forced to accept a material body according to his past deeds. Az Úr megjelenése vagy születése nem olyan, mint egy közönséges emberi, aki múltban elkövetett tettei szerint kényszerül arra, hogy elfogadjon egy anyagi testet. The Lord appears out of his own sweet will. Az Úr megjelenését az előző fejezet magyarázta meg, ő saját édes örömére jelenik meg. Omagyan timirandasya ganajala salakaya chaksu unmilitam nena tasmai Sri Gurave namaha. Nama Om Vishnu Padaya Krishna Prastaya Bhutale Srimakti Bhakti Vedanta Swami Niti Namine Namaste Saraswati Deve Gaudavani Pacharine Nirvisesa Sunyavadi Pastyatya Desatarine Vancha Kalpa Tarubhischa Kripa Sindhu Pevacha Patitanam Bhavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasari Gaur Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. Again, I apologize for my scratchy voice. Bocsánat, hogy ilyen rekedt a hangom. If you can't hear me, just raise your hand. Hogyha nem hallotok. Okay. Two hands like this.
can raise like that. De hogy emeljétek fel a kezeteket, ha nem hallottam. So, this is a beautiful and complete description of the atmosphere of the appearance of the Lord. Ez egy csodálatos leírás az Úr megjelenésének és a légkörnek, ami ekkor volt. We might say the Lord's appearance is understood in two categories of appearance. Azt mondhatjuk, hogy az Úr megjelenését kétféle kategóriában lehet megérteni. He appears in this world out of his own sweet will. He does not take birth like ordinary persons who are under the influence of the material energy. Ő megjelenik az anyagi világban a saját édes akaratából, hogy bemutassa a ketteléseit azoknak az embereknek, akik itt az anyagi energia hatása alatt állnak. But he appears in the hearts of his devotees. De megjelenik a baktái szívében is. And that is the appearance that we are celebrating. És ez az a megjelenés, amit ünneplünk. So Janmastami is an opportunity to glorify the Lord's appearance in this world, but at the same time pray to the Lord, please appear in my heart. Tehát a Janmastamikor ünnepeljük egyrészről az Úr megjelenését ebben a világban, de ugyanakkor pedig imádkozunk az Úrhoz, hogy kérlek, jelenj meg a szívemben. Because when you appear in my heart, then everything I aspire for is automatically given and more. In other words, life becomes perfect. Mert hogyha te megjelensz a szívemben, akkor minden, amire törekszem, automatikusan teljesül, más szóval az életem tökéletes So lesz. the devotees are always praying to the Lord, but how do they qualify to get the Lord to appear within their heart? És a bakták mindig imádkoznak az Úrnak, hogy hát Úrhoz, hogy hogyan lehetnék képesített arra, hogy megjelenje szívemben. Krishna explains that in the Bhagavad Gita in the 7th chapter. Krishna elmagyarázza ezt a Bhagavad Gita 7. fejezetében. He says, fix your mind upon me Azt mondja, hogy rögzítsd rám az elméd fully teljesen, and worship me. és imádj And engem. by doing so, És hogyha így teszel, you can understand me in full without a doubt. akkor teljességemben megérthetsz engem kétség nélkül. This verse from the Bhagavad Gita, chapter 7, verse number 1, it's interesting because out of all of the verses that Srila Prabhupada spoke, and he spoke on thousands of verses, this verse he spoke on the most. Ez a vers, a 7. fejezet 31. verse, ez nagyon érdekes, mert azok közül a versek közül, amikről Srila Prabhupada beszélt, és több ezer versről beszélt, erről beszélt a I'll legtöbbet. read the verse, it's so powerful. Elolvasom ezt a Of verset. course, it's spoken by the Supreme Lord himself. Ez egy nagyon erőteljes vers, persze a legfelsőbb Úr And mondta he's el. speaking to Arjuna. Arjunához beszél. O son of Prita, Ó Pritá fia, how by practicing yoga in full consciousness of me, ha teljes tudatossággal gyakorlod a with jogát mind rólam, attached to me, és az elmédet rám rögzíted, you can know me in full, free But from doubt. teljességemben meg tudsz ismerni engem, és So he gives the kétségtelen. formula. Focus your consciousness on him and hear about him. He says, Chachtranu, just hear about me. Tehát ez a formula a Krishna tudatban, hogy rögzítsük az elménket Krishnára, és halljunk róla. And the conclusion is also given in Bhagavad Gita, Janma Karma Chame Divyam, Evam Beovati Tatvataha Taktuateyam Purna Janmani Naiti Mameti Sorjuna. One who knows, this is interesting, one who knows the transcendental nature of my appearance and birth in this material world, he's not exaggerating, does not take birth again in this material world, but attains to my supreme abode. És a végkövetkeztetést elmondja, hogy az, aki ismeri a megjelenésem és cselekedeteim transzcendentális természetét ebben az anyagi világban, és itt nem túloz, az nem születik meg többet. And to gain that knowledge of Krishna's transcendental nature and his appearance, he says, hear about me. És ahhoz, hogy megszerezzük ezt a tudást Krishna transzcendentális születéséről Focus és your consciousness természetéről, and hear about me more and more and azt mondja, hogy halljunk róla, összpontosítsuk a tudatunkat rá, és halljunk róla egyet többet. especially his pastimes
in Sri Vrindavan Dham. Főleg a Sri Vrindavan Dhámban végzett ketteléseiről. This morning we heard from His Holiness Bhakti Bringam Govinda Maharaj why Krishna explains why he comes to this material world. Ma reggel hallottuk Srila Bhakti Bringa Govinda Swami Maharajtól, hogy Krishna elmagyarázza, miért jön el ebbe az anyagi világba. And there are many reasons why the Lord appears. És sok oka van az Úr megjelenésének. And this is given by Queen Kunti És ezt Kunti királynő mondja. in chapter 8 of Srimad Bhagavatam. I'm sorry, chapter 8, Canto 1. A Srimad Bhagavatam első énekének 8. And she's fejezetében. explaining what others say about your appearance. És ő elmagyarázza, hogy mit mondanak mások a So I'll megjelenéséről. read some of them. Legalábbis néhányat. She says, she's talking to Krishna. Krishna is standing right in front of her. She's Krishna's auntie. She has a direct family relationship with Krishna. Tehát Krishnához beszél, aki közvetlenül ott áll előtte, mert ő Krishna nagynénikéje, tehát közvetlen családi kapcsolatban áll But she's Krishnával. humbled to have the opportunity to be in the same family with Krishna. De ő nagyon alázatosnak érzi magát, hogy abban a családban született meg, amiben Krishna. Now she begins her prayers. És most imákkal kezdi. And she presents them in a rhetorical way. És egy ilyen nagyon ékes szóló módon mutatja ezt be. Some say that the unborn is born for the glorification of pious kings. Others say that he is born to please King Yadu. Others say your devotees will appear in your family as sandalwood appears in the Malayan hills. Néhányan azt mondják, hogy a megszületetlen a jámbor királyok dicsőítésére születik meg, míg mások azt mondják, hogy azért, hogy örömöt okozzon Jadu királynak egyik legkedvesebb barátjának, úgy jelensz meg családjában, ahogyan a szantálfa jelenik meg a Malaja hegyekben. So, in order to protect the Pandavas, it appears that the Lord came in order to facilitate the Pandavas' reign over the world by establishing King Yudhisthira. So that is a reason why the Lord appeared, some say. Szóval vannak, akik azt mondják, hogy az az oka az Úr megjelenésének, hogy megvédelmezze a pándavákat, és hogy elősegítse, hogy Judhishthira Maharaj az egész világon uralkodjon. But then there's others who say otherwise. De vannak mások is, akik mást mondanak. Or you may say, in along with that. Vagy azt is mondhatjuk, hogy ezzel együtt. Others say that since both Vasudeva and Devaki prayed for you, you have been born as their son. Mások azt mondják, hogy mivel Vasudeva és Devaki imádkoztak érted, megszülettél fiúkként. You are unborn, Megszületetlen vagy, yet you take birth. mégis megszületsz. I mean, when you think about it, it sounds contradictory. Hogyha elgondolkozunk, ezen ellentmondásosnak tűnik. Why? But Krishna says, I do, I take birth. Meg Krishna mondja, hogy megszületek, But he's unborn. de ő születetlen. He's lying. Hazudik. But his lying is transcendental. De az ő hazugsága az transzcendentális. He's saying that in order to give us the understanding, I do take birth, but not like you. Ez azért van, hogy megértesse velünk, hogy megszületek, de nem úgy, ahogy ti. And I come in my same transcendental form. There's no change. És az ugyanabban a transzcendentális formámban jövök el, nem And it változik. says here, Devaki and Vasudeva prayed to the Lord. És itt azt mondja, hogy Devaki és Vasudeva imádkozott az Úrhoz. Performed tremendous austerities Óriási lemondásokat végeztek, for hundreds of years, több száz éven keresztül, just to get the Lord as their son. csak azért, hogy megkapják a legfelsőbb urat, mint a The Lord fiúk. was pleased. És az Úr elégedett volt, So he manifested himself as their son és a fiúként jelent meg. in a most unusual way. Legszokatlanabb módon He appeared in a jail cell. egy börtöncellában jelent meg. Of course, we all know the story, how Kamsa he heard this omen from the sky, a very inauspicious omen for Kamsa,
the 8th child of the son of your sister will be the cause of your death. Persze mindannyian ismerjük a történetet, hogy Kamsa hallotta ezt a számára nagyon kedvezőtlen óment az égből, hogy a hugodnak a 8. gyermeke lesz a halálod oka. He became immediately angry and at the same time fearful. És nagyon mérges lett, azonnal nagyon mérges lett, és ugyanakkor nagyon félni kezdett. His own sister, younger sister, on the day of her marriage. A saját húga az esküvőjének a napján. He took out his sword. He was about to kill her. Elővette a kardját, és meg akarta ölni. Vasudev came forward. És akkor Vasudev előrelépett. And he said, Kamsa, he started preaching to Kamsa. És akkor elkezdett prédikálni Kamszának. Have you ever preached to demons? Mi mindannyian prédikáltunk már démonoknak. They don't listen to anybody but their own mind. Hogy ne próbáljátok meg, mert nem hallgatnak senkire, csak a saját elméjükre. And he said, this material world works that everyone is under the control of time, so death is going to come to everyone. So why you worried so much? És akkor mondja, hogy hát ez az anyagi világ az idő befolyása alatt működik, és a halál mindenkiért eljön, szóval miért aggódsz annyira? Kamsa wasn't pacified. De Kamszát ettől nem nyugodott meg. He had respect for Vasudev, but still he didn't listen. Tisztelte Vasudevot, de még mindig nem hallgatott rá. And then Vasudev was thinking what to do. He's getting angry. He's about to kill my newly wedded wife. És akkor Vasudev gondolta, hogy hát mit csináljak, egyre mérgesebb, és meg fogja ölni az új feleségemet. So he said, well, actually, I'll deliver each one of the children that Devaki has to you. So no fear, Kamsa. És akkor mondta neki, hogy hát minden egyes gyermeket, akit Devaki szül, azt el fogom vinni neked, úgyhogy ne félj. Somehow Kamsa had, I don't know, not good quality, but he took the word as Vasudev as true. És valahogy Kamszának volt egy, hát nem pont jó tulajdonsága, de minden esetre igazként fogadta el Vasudev szavait. And so, of course, he put them in jail. Persze azért börtönbe zárta őket. And we, of course, all of it, we heard the pastime many times. After the sons were born, Vasudev delivered them, and Kamsa, Prabhupada said, the demons will do anything. They'll do anything. És hallottuk már mindannyian a történetet, hogy amikor születtek a gyerekek, akkor Vasudev odaadta őket, és hát Prabhupada azt mondja, hogy a démonok bármire képesek, bármit megtesznek. Just to fulfill their lusty and greedy desires, they'll kill anyone and everyone. Bármire hajlandóak annak érdekében, hogy beteljesítsék a kélyes vágyaikat. So cruelly he killed those six children that came. Szóval kegyetlenül megölte a 6 gyermeket, aki Of megszületett. course, the 7th child was Balaram. Persze a 7. gyermek az Balarám volt. And now he took birth in he appeared in the womb of Devaki. És ő megjelent Devaki méhében. And Krishna was a little concerned. Krishna kicsit aggódni kezdett. How to protect Balaram. Meg kell védenie Balarámot. So he went to Yogamaya, Szóval elment Jogamájához. the younger sister of Krishna. Ő Krishna húga. And he said, I have some seva for you. És mondta, hogy van egy kis szolgálatom, szévám számodra. Have you ever been given a difficult service? Volt már, hogy nehéz szolgálatot kaptatok? Have you ever been not given a difficult service? Volt már, hogy olyan szolgálatot kaptatok, ami nem volt nehéz? To preach Krishna consciousness in this age is difficult. A Krishna tudat prédikálása ebben a korban nehéz. So he said to Yogamaya, you take Balaram and you transfer him out of the womb of Devaki, and Rohini, she's with Yasoda in Vrindavan. Rohini is also pregnant, and you not switch the children, but cause a miscarriage and then place Balaram within the womb of Rohini in Vrindavan. És akkor mondta neki, hogy hát fogd Balarámot, és vedd ki Devaki méhéből, mintha elvetélt volna,
és tedd át Rohini méhébe, aki Jasodával van Brindávanban. Yogamaya said, impossible. Yogamaya azt mondta, ez lehetetlen. What did Prabhupada say when we used to tell him impossible? What would he say? És mit mondott Prabhupád, ha azt mondtuk neki, hogy valami lehetetlen? He would say, impossible is a word in a fool's dictionary. Az, hogy a lehetetlen szó, az az ostobák szótárában van, létezik. Because the pure devotee knows, with the mercy of the Lord, anything is possible. Mert minden bakta tudja, hogy az Úr kegyéből bármi lehetséges. So he's teaching us also that something may seem difficult or even impossible, but with the mercy of the Lord and the instructions given by the spiritual master, what becomes difficult becomes easy, and what becomes easy becomes routine. És, de azt is megtanítja nekünk, hogy az Úr és a lelki tanítómester kegyéből az, ami nehéz, az könnyűvé válik, és ami könnyű, az pedig rutinszerűvé. So she made the attempt, it was successful. Szóval megpróbálta, és ez sikerült. And Balaram took birth in Vrindavan. És Balaram Vrindavanban született meg. And Devaki felt she had lost her child. Devaki pedig úgy érezte, mintha elvesztette volna a But gyermekét. then the 8th child appeared within the room of Devaki. De aztán megjelent a 8. gyermek And that Devaki was méhében. Krishna, the supreme personality of Godhead. És az Krishna volt, az Istenség legfelsőbb személyisége. And at one point he appeared in the jail cell, but not as Krishna, but as Vishnu. És egy ponton ő megjelent a börtöncellában, de nem Krishnaként, hanem Vishnuként. Fully decorated with beautiful ornaments and bangles, crown, just like a Vaikuntha incarnation. Teljesen fel volt díszítve gyönyörű ékszerekkel, karkötőkkel, koronával, csak úgy, mint egy Vaikunta inkarnáció. And Devaki saw. És Devaki látta őt. She saw that the supreme personality of Godhead had appeared within her womb, from her womb. Látta, hogy az Istenség legfelsőbb személyisége megjelent a méhéből. But she didn't offer obeisances. De nem ajánlotta föl a hódolatát. Because it was her son. Mert a fia volt. She was so absorbed in maternal mood of affection that all she could do was emanate her love towards the Lord. Annyira el volt merülve az anyai szeretet odaadásában, hogy csak a szeretetét tudta így az Úr felé sugározni. And of course she became frightened at the same time that if Kamsa sees you, then what will happen? És ugyanakkor félni kezdett, hogy mi lesz, hogyha meglát téged Kamsa. So please disappear in that mood of Vishnu and come back as my child. És akkor mondta, hogy kérlek, tűnj el ebben a Vishnu formában, és jelenj meg a gyermekemként. Of course. And that is mentioned here, that the Lord appeared just to give pleasure and satisfaction and the opportunity to perform maternal and parental affection for the Supreme Personality of Godhead. És itt említik, hogy az Úr csak azért jelent meg, hogy megadja a lehetőséget és a hangulatot ehhez az anyai odaadáshoz. Others say that the world, being overburdened like a boat, so Queen Kunti continues, is very much aggrieved, and that Brahma, who is your son, prayed for you, and so you appear to diminish the trouble. Vannak, akik azt mondják, hogy a világ túlterhelve, mint egy hajó a tengeren, nagyon bánatos, és ezért Brahma, a fiad, imádkozott érted. Így jelentél meg, hogy megszüntesd a vajt. So it's explained that when the demons become very powerful, Elmagyarázzák, hogy amikor a démonok nagyon nagy hatalomra tesznek szert, and religious principles start to decline, és hanyatlani kezdenek a vallásos elvek, the demigods have the duty to bring back religious principles. akkor a félisteneknek az a kötelessége, hogy visszahozzák a vallásos elveket. But sometimes the power of the demons is beyond the demigods. De néha a démonok hatalmasabbak lesznek, mint a félistenek. So they go to Brahma. És akkor elmentek Brahmához.
they gather Indra, he's the leader of the demigods. Ugye összeszedik Indrát, aki a félisteneknek a vezetője. And they tell Brahma the problem. Elmondják neki, mi a probléma. And Brahma, he goes to Svetadweep, the island that is transcendental, but it appears within the realm of the material energy. Elmennek Svetadweephoz, ahhoz a szigethez, ami transzcendentális, de az anyagi világon belül jelenik meg. It's actually a planet, and on the island is Svetadweep, and on that island is the Supreme Personality of Godhead, Kshirodakshay Vishnu. Ez egy valódi hely, és ez egy sziget, és ezen a szigeten él Kshirodakashay Vishnu. So Brahma came along with the demigods, És Brahma eljött a félistenekkel együtt, and they stood at the shore of the ocean of Svetadweep. és ott álltak a Svetadweepi óceán partján, And the Lord noticed their appearance. és az Úr észrevette a jelenlétüket. Brahma, why have you come? Brahma, miért jöttél? They offered beautiful prayers called the Purusha Shukta prayers. Csodálatos imákat ajánlottak fel, a Purusha Shukta imákat. Because when you approach the Lord, just like when we come before the Lord, Mert amikor megközelítjük az Urat, az Úr elé jövünk, sometimes we're eager to ask the Lord for something. Néha mohók Some vagyunk. mercy, some benediction, some blessing. Néha mohók vagyunk, hogy valamit kérjünk az Úrtól, valami kegyet, valami áldást. But it must be done first by offering prayers to the Lord. De ezt úgy kell tegyük, hogy először imákat ajánlunk az Úrnak. Prabhupada, he taught us how to do darshan. Prabhupád megtanított minket, hogy hogyan vegyünk darsant. He says, when the curtains open, Azt mondta, hogy amikor kinyílik a függöny, you stand there with folded hands, akkor összetett kézzel kell ott állni. and you place your eyes at the lotus feet of the Lord. Az Úr lótuszlábára kell pillantani, You bring your eyes up to his smiling face, és aztán fölvinni a tekintetünket a mosolygó arcáig. down again to his lotus feet, Aztán vissza megint a lótuszlábára, and then you pay your obeisances. és aztán hódolatunkat kell ajánlani. Not like soon as the curtain goes, Nem, hogy amikor kinyílik a függöny, akkor így. Radharani says, where are they? Oh, they're down there. Rádarálni azt, hogy hova tűntek? Ó, ott vannak lenn. Krishna, do you see what happened? Krishna, látod, hova tűntek? They do it all the time, yeah. So this way to greet the Lord was actually the proper mood. Ez a megfelelő módja, hogy üdvözöljük az Urat. And then Prabhupada explains, És aztán Prabhupád elmagyarázza. the first thing you say to the Lord, Az első dolog, amit mondasz az Úrnak, my dear Lord, kedves Uram, I'm so fallen. annyira elesett vagyok. I have so many qualities that are dragging me down into this material world. Annyi olyan tulajdonságom van, ami lerángat engem ebbe az anyagi világba. Please give me your mercy. Kérlek, add a kegyet. So you explain about your condition in the material world. Szóval elmagyarázod a helyzetedet az anyagi világban, And then you start to glorify the Lord. és aztán elkezded dicsőíteni az Urat. As you see the Lord standing there, playing on this flute, dressed so beautifully, surrounded by so many decorations and ornaments and beautiful, beautiful flowers, you start to glorify the Lord. Ahogy látod az Urat, ahogy ott áll a fuvolájával, a gyönyörű ruháiban, és gyönyörű díszítésekkel körülvéve, akkor dicsőíteni kezded az Urat. His beautiful appearance, A csodálatos kinézetét, his transcendental qualities, transzcendentális tulajdonságait, and in so many ways glorify the Lord. és annyiféle módon dicsőíted az Urat. And then the third thing you do, De aztán a harmadik dolog, amit csinálsz, how can I serve? hogyan szolgálhatlak. So that's darshan. Ez a darshan. And Srila Prabhupada has mentioned that is the mood of darshan. És Srila Prabhupád említette, hogy ez egy vaisnava hangulata. Naraham dehi, what is it? Rupam dehi, janam dehi, rupam dehi, dhanam dehi, yaso dehi, dehi.
Everybody knows what dehi means? It means give me, Mindenki tudja. give me wealth, give me followers, give me money, give me health, give me, you got it. Mindenki tudja, mit jelent a déhi, az azt jelenti, hogy adj. Dehi. Adjál egészséget, vagyont, hatalmat, adjál. I was just preaching at one family's house. This This was about 2 months ago körülbelül 2 hónapja prédikáltam egy családházában, in America. Amerikában, And I met this one couple. The lady's Indian, the man is Western. és ebben a családban a hölgy indiai, a férfi pedig nyugati. Now the man, he's a person who likes to serve people. És a férfi egy olyan személy, aki nagyon szereti szolgálni az embereket. And he goes out of his way to do things for others, to make them happy, to provide something. He likes to serve people. És ő így elmegy, és akkor csinál különféle dolgokat, hogy boldoggá tegye az embereket. But I asked him, I said, that's very nice, but are you serving God? Szereti szolgálni az embereket, és megkérdeztem tőle, hogy ez Hiszen- nagyon jó, de Istent szolgálod? He says God doesn't need anything. És azt mondta, hogy hát Istennek nincs szüksége semmire. He's got everything. Neki mindene megvan. And when I need something, I ask for something. És amikor szükségem van valamire, akkor kérem. And because he has everything, there's nothing I can give him. So he should just give it to me. De mivel neki mindene megvan, nincs szüksége semmire, ezért csak nekem kéne, hogy adja. So what would you say to that? Erre mit lehet mondani? So I was thinking, this is very, very philosophically wrong. És arra gondoltam, hogy hát ez filozófiai szempontból nagyon rossz. I said, God is a person. Mert Isten egy személy, And when you deal with people, it's like give something, take something, like that. és amikor emberekkel foglalkozol, akkor ugye adsz valamit és kapsz valamit. So I looked at him. I said, you don't look so happy. És akkor mondtam neki, hogy hát olyan boldognak tűntök, He said, I'm not. hogy nem tűnsz túl boldognak, és mondta, hogy hát nem is vagyok. And I said, why? Kérdezte, hogy miért? He said, I don't know. Mondta, hogy nem tudom. He said, I don't know why I'm not happy. Nem tudom, miért nem vagyok boldog. I said, I just told you. Most mondtam meg neked. He still couldn't get it. Nem értette. He likes to serve people. He does things. He's generous. But his relationship with God is, he's got it all. He can part with a little bit. It's never no loss for him. Tehát, hogy szereti szolgálni az embereket, és nagy lelkű, de Istennek mindene megvan, és akkor hát adjon belőle valamit, nem fog neki So I told hiányozni. him, because you haven't developed a relationship with God in service, you'll never be happy doing whatever you're doing. Hogy mivel nem fejlesztettél ki egy kapcsolatot Istennel, és szolgálod őt, ezért soha nem leszel boldog azzal, amit teszel. So the Brahma, he comes with all the demigods. They need something. They're asking something from the Lord. Szóval Brahma eljött az összes félistennel együtt, mert szükségük van valamire, és akkor kérni But akarnak before valamit. they offer beautiful prayers, glorify the Lord is so pleased by their appearance and their beautiful prayers, then now he's willing to listen to whatever they have to ask. De előtte csodálatos imákat ajánlottak, amiben dicsőítették az Urat, és ezzel elégedetté tették, és akkor most hajlandó meghallgatni, amit kérni akarnak. And Brahmic prayers, the earth is overborne with demoniac forces, and no one's happy, and people are suffering, and there's so many inauspiciousness. The demigods cannot deal with this situation. It's beyond. So please, do the needful and appear in this world. Akkor a Brahma mondja, hogy a földet, vagy a világot elárasztották a démonikus erők, és az emberek nem boldogak és szenvednek, és mi nem tudunk úrrá lenni ezen a helyzeten, úgyhogy kérlek, gyere és jelenj meg ebben a világban. So Queen Kunti is saying, that's one of the reasons why the Lord appears. És Kunti királynő azt mondja, hogy ez az egyik oka annak, hogy az Úr megjelent. And
one more. And then she goes on to explain the last. And she says, others say that you appeared to rejuvenate devotional service of hearing, remembering, worshipping, and so on, in order that the conditioned soul suffering from material pangs might take advantage and gain liberation. És aztán az utolsót is elmagyarázza. Megint mások azt mondják, azért jelentél meg, hogy újjáélezd a hallást, az emlékezést, az imádatot és a többi odaadó szolgálatot, hogy az anyagi gyötrelmektől szenvedő feltételekhez kötött lelkek élhessenek e lehetőséggel, és felszabadulhassanak. So, in order to institute the Yuga Dharma, the Lord appears and teaches the process for self-realization in this age. Szóval annak érdekében, hogy az Úr bevezesse a Yuga Dharmát, megjelenik és bemutatja erre a korra az önmegvalósítás folyamatát. 9 processes of bhakti: Sravanam, Kirtanam, Smaranam, Padasevanam, Archanam, Bandhanam, Dasyan, Atmanivedanam, Sakyam. 9 processes. The Lord comes to energize, rejuvenate, and to spread the process of bhakti yoga, pure bhakti. A bhakti 9 folyamata, a Sravanam, Kirtanam, Vishnusvaranam és a többi, az Úr eljön, hogy ezeket élettel teltse meg, és így fölfrissítse. Now, Srila Prabhupada writes in one purport in the prayers of Prahlad Maharaj, he mentions those 9 processes of bhakti. És Srila Prabhupada a Prahlad Maharaj imáihoz fűzött egyik magyarázatában említi az odaadó szolgálata 9 folyamatát. It's the longest purport in the Srimad Bhagavatam. Ez a Srimad Bhagavatam leghosszabb It's magyarázata. about 12-page purport. Körülbelül 12 oldal. Srimad Bhagavatam, 7th canto, 5th chapter, verses 23 and 24. Ez a Srimad Bhagavatam 7. ének 5. fejezetének a 23-as és 24-es verse. And Prabhupada ends by saying, all of these processes, if you perfect any of them, just one of them, you can reach perfection. És Prabhupada azt mondja, hogy ha ezek közül a folyamatok közül csak egyet is tökéletessé teszel, akkor elérheted a You can be tökéletességet. fully Krishna conscious. Teljesen Krishna tudatossá válhatsz. Does that sound complete? Ez teljesnek tűnik? It's not complete. Nem teljes. But he mentions also in the same purport De ugyanebben a magyarázatban azt is említi, that each of these 8 processes has to be coupled by the one process glorifying the Lord by chanting His holy names. Azt mondja, hogy a többi 8 folyamat mindegyikét az egy folyamat, hogy az Úr dicsőítése a szent neveinek éneklése által ennek kell kísérnie, vagy ezzel együtt kell végezni. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Kalerdoshani de Rajan Asti Eko Mahagun, Kirtana Eva Krishnasya Mukta Sangam Param Bhujat. Kali Yuga, ocean of faults, but there's one benediction. Not benediction, it's a boon. Not a boon, it's a light. Not on the light, it's a bright light. Not a bright light, it can dissipate all the darkness of ignorance. What is that? Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Csak a Kali Yuga az a hibák óceánja, de van egy hatalmas áldás, és mi ez az áldás? Hogy egyedül az Úr szent nevének éneklésével el lehet érni a tökéletességet. Would you like to hear another mundane story? Szeretnétek még egy ilyen világi történetet hallani? It's a mundane story. Hát ez But it's got a message. Ez egy világi történet. So I was preaching in Germany. Németországban This prédikáltam, was at least 20 years ago. legalább 20 évvel ezelőtt, And the temple president in Golokadam, és a Golokadami templomelnök he called me. behívott. He said, Maharaj, I got a problem. Maharaj, van egy problémánk. Temple presidents always have problems. A templomelnököknek mindig van valami problémája. Anybody disagree? Van, aki nem ért egyet? If you're a temple president, you can write a book. Ugye, hogy van olyan, hogy a templomelnök azt mondja, hogy minden jó. One temple president said,
If you do 9 things right, when you do one thing wrong, everybody remembers that one thing. Egyik templomprezident azt mondta, hogy ha 9 dolgot jól csinálsz, egy dolgot pedig rosszul, akkor mindenki arra az egy dologra fog emlékezni. When Prabhupada was here, devotees really were trying to get temple president. Amikor Prabhupád itt volt, akkor a bakták nagyon próbáltak templomelnökök lenni. They would get a chance to meet with Prabhupada. Mert akkor lehetőségük volt találkozni Srila Prabhupáddal. There was that mood to get into the mood of leadership position. És akkor volt ez a hangulat, hogy mindenki vezető helyzetbe akart kerülni. So there was even competitions amongst devotees to become temple president. És akkor még versenyeztek is a bakták, hogy templomelnökké válhassanak. So this was in Chicago. És akkor ez Chicagóban történt. Prabhupada was here. Amikor Prabhupád itt volt. 3 devotees in that temple wanted to become temple president. Abban a templomban 3 bakta akart templomelnök lenni. And one of them got it. És az egyiknek sikerült. The other 2 left the temple and started their own temples. És a másik 2 elment és elindította a saját templomát. They had to be temple president. Minden 3 templomelnökök akartak lenni. But you might say it was good because we had 2 more temples then. Mondhatjuk, hogy jó volt, mert akkor lett még 2 templomunk. So yeah, but now, if you ask someone, would you like to be temple president? De hogyha manapság megkérdezel valakit, hogy akar-e templomelnök lenni, and we have a way of answering that. És van egy módja, hogy erre válaszolunk. There's a Moni Baba. Moni Baba. You know what Moni Baba is? Moni babák, tudjátok kik azok? He takes a vow of silence. He doesn't speak. Akik némasági fogadalmat tesznek, So you nem ask a beszélnek. Moni Baba, would you like to be temple president? Szóval megkérdezzük a Moni babát, hogy akar-e templomelnök lenni. No! Nem! Can you translate that one? Yeah. Okay. So times have changed. Szóval megváltoztak az idők. Anyway, there's another analogy. This one's even better. Van még egy hasonlat, ami még jobb. A donkey, he's walking along. Ugye sétál egy szamár, And he's walking. sétálgat. Hey, Mr. Donkey, És akkor, szamár úr, you want to be temple president? akarsz templomelnök lenni? Hare Krishna. But it's the most needed service, though. De erre a szolgálatra van a legnagyobb szükség. So this devotee in Golokadam, he calls me and he said, I have this pujari. Ez a bakta Golokadámban odahívott, és mondta, hogy van ez a pujari. And she's the best pujari I've ever had. Ő a legjobb pujari, aki valaha volt itt. She comes on time every day for the deity. Minden nap időben jön a murtikhoz. She's expert at doing pujari work. She dresses the deity so attractively. Nagyon ügyes a pujari szolgálatban, nagyon vonzóan öltözteti a murtikat. But she doesn't chant Hare Krishna. De nem énekli a Hare Krishnát. So what to do? Mit csinálja? He said, I try to encourage her, but she says, in the Bhagavatam it says you perfect one of the 9 processes of bhakti, and that's perfection. Próbáltam bátorítani, de azt mondja, hogy a Bhagavatam azt írja, hogyha a bhakti 9 folyamata közül az egyiket tökére viszed, akkor az eléred a She didn't tökéletességet. read the whole purport, of course. Nem olvasta el az egész magyarázatot nyilvánvalóan. So he's asking me what to do. És akkor kérdezi tőlem, hogy mit csináljon. So I was thinking, we want to keep her, obviously, És akkor gondoltam, hogy hát szeretnénk mindenképp nyilvánvalóan but megtartani. try to find time to explain to her in a way that she can listen how important it is for our spiritual development to chant the holy names, the Hare Krishna Maha Mantra. De próbálj meg időt találni arra, hogy egy olyan módon, ahogy meg fogja hallgatni, elmagyarázd neki, hogy a lelki fejlődésünk érdekében mennyire fontos a szent nevek, a Hare Krishna éneklése. So I had left, and I came back a few months later. Elmentem, és pár hónap múlva visszamentem, I asked him, how's our pujari doing? és megkérdeztem tőle, hogy hát hogy van a pujárink. She's gone. She left. Elment. That was kind of sad, because although she was so expert and so devoted to her service as pujari,
she wouldn't chant. And because the essence of the practice of bhakti centered around Lord Chaitanya's teachings given to us by the acharyas, as Srila Prabhupada said, the most important activities is to chant the holy names of the Lord every day. Hare Krishna Mahamantra. Both kirtan and japa. Nagyon szomorú voltam, mert ugye annak ellenére, hogy milyen ügyes volt és milyen meghódolt volt a szolgálatában, de mégis a szolgálatnak a lényege, hogy Chaitanya Mahaprabhu az ácsárjákon és Srila Prabhupádon keresztül megtanította nekünk, az az, hogy énekeljük a szent nevet a kirtanban és japában. So the Lord comes to reestablish or to resurrect the conditioned souls by inaugurating the Yuga Dharma, the Harinam Sankirtan. És az Úr eljön, hogy felszabadítsa a feltételekhez kötött lelkeket, és bevezesse a Yuga Dharmát, a Harinam Sankirtan. So Queen Kunti is giving so many reasons why, and others say, the Lord appears in this world. Szóval Kunti királynő sokféle okot sorol fel, hogy mit mondanak a különféle emberek, hogy miért jelenik meg az Úr. Is there a real reason that supersedes all of these other reasons and includes all the other reasons? És van esetleg még másik ok, ami fölülmúlja mindezeket az okokat, és magában foglalja őket? I'll read you something from the 9th canto of Srimad Bhagavatam. Olvasok nektek valamit a Srimad Bhagavatam 9. énekéből. It says here, the personality of Godhead, Sri Krishna, known as Leela Purushottam, appeared as the son of Vasudeva, but immediately left his father's home and went to Vrindavan to expand his loving relationship with his confidential devotees. I think I got the verse. I'll read the whole verse. In Vrindavan, the Lord killed many demons, and afterwards he returned to Dwarka, where, according to Vedic principles, he married many wives who were the best of women, begot through them hundreds of sons, and performed sacrifice for his own worship to establish the principles of household life. Az Istenség legfelsőbb személyisége, Sri Krishna, akit Lila Purushottamként ismernek, megjelent Vasudév fiaként, ám nyomban elhagyta apja otthonát, és Vrindávanba ment, hogy kiterjessze szeretetteljes kapcsolatát bensőséges baktáival. Vrindávanban az Úr számtalan démont megölt, majd visszatért Dvárakába, ahol a védikus elveknek megfelelően sok-sok leányt feleségül vett, a legkiválóbb hölgyeket. Sok száz fiat nemzett nekik, és áldozatokat mutatott be saját imádatára, hogy lefektesse a családi élet alapelveit. I'll read just a very small part of the beginning of the purport, as stated in Bhagavad Gita 15:15. Vedais chasavam aham eva vedyo. By all the Vedas, it is Krishna who is to be known. Lord Krishna is setting the example by his own behavior, performed many ritualistic ceremonies described in the Vedas, and established the principles of grihastha life by marrying many wives and begetting many children, just to show people in general how to be happy by living according to Vedic principles. A magyarázat elejéről egy rövid részt olvasok. Ahogy a Bhagavad Gita 15:15 elmondja, Véda is csak szarvajr, ahaméba védja. Minden védával Krishnát kell megismerni. Az Úr Sri Krishna példát mutatott saját viselkedésével, és sok olyan rituális szertartást elvégzett, melyet a védák írnak elő. Ezen kívül lefektette a grihaszta élet elveit is, sok-sok leányt vett feleségül, és sok gyermeket nemzett, hogy megmutassa az embereknek, hogyan lehetnek boldogok, ha a védikus elvek szerint élnek. Vedais chisaham ahameva vedyam. To advance in human life, human society must follow the Vedic principles personally demonstrated by Krishna in his household life. A védikus áldozat középpontjában Krishna áll, Véda is csak szarvarja, ahaméba védja. Az emberi társadalomnak az emberi életben tett fejlődése érdekében követnie kell azokat a védikus elveket, amelyekre az Úr Krishna személyesen mutatott példát családos életében. So this is Prabhupada. Now Prabhupada says, the real purpose of Krishna's appearance, however, was to manifest how one can take part in loving affairs with the Supreme Personality of Godhead.
ez most Prabhupád azt mondja, hogy Krishna megjelenésének valódi célja azonban az volt, hogy kinyilvánítsa, hogyan lehet részt valaki szeretetteljes kettelésekben az Istenség legfelsőbb személyiségével. So, again, the real purpose of Krishna's appearance was to reciprocate or to take part in loving affairs with the Supreme Personality of Godhead. Krishna ketteléseinek igazi oka az volt, hogy hogyan lehet szeretetteljes kapcsolatot kialakítani az Istenség legfelsőbb személyiségével, hogy ezt megmutassa. So, out of all of the reasons, Krishna comes to inspire his devotees to take part in his loving pastimes in Sri Vrindavan. Szóval minden ok közül Krishna főképp azért jön el, hogy megmutassa, hogy a szeretetteljes ketteléseit bemutassa a baktáival Sri Vrindavan Dhámban. As Bhakti Bringa Maharaj said so really powerfully this morning, that devotional service that is imbued with the mood of Aishwarya, awe and reverence, doesn't attract the Supreme Lord. Ahogy Bhakti Bringa Govinda Maharaj mondta ma reggel a leckében, az az odaadás, amit áthat az Aishwarya, a tisztelet, a felség, az nem vonza az Istenség legfelsőbb személyiségét. Krishna is attracted by love. Krishnát a szeretet bűvöli el. And the mood of Vrindavan is the pinnacle of those loving relationships that Krishna demonstrated while he was here in the material world. És Vrindavan hangulata ezeknek a szerető kapcsolatoknak a csúcspontja, és ezt mutatta be Krishna, amikor itt volt ebben az anyagi világban. So to hear, chant, remember and broadcast the glories of Krishna's pastimes in Vrindavan is the highest form of glorification of the Supreme Lord, and it awakens one's attraction for Krishna in spontaneous loving devotion. Szóval Krishna imádatának a legmagasabb rendű módja az az, hogy hallunk, hogy dicsőítjük és terjesszük Krishna dicsőségét, és ez felébreszti az odaadást Krishna felé. Bhagavatam says, Satam prasangam mama virya samvido bhavanti ritkarna rasayana kata najosita tad bhavavartmani ratir anukamishyati. The last part, the first part says, devotees, when they come together and they hear and chant the pastimes, glories of the Lord, it becomes like nectar. Az első rész azt mondja, hogy a bakták, amikor összegyűlnek, hogy a Krishnának a ketteléseiről halljanak, és azt dicsőítsék, akkor az olyan lesz, mint a nektár. Nectar for the ear, nectar for the heart, nectar for the whole being. Nektár a fülnek, nektár a szívnek, és az egész lényünknek. You might say, well, I don't have much of a taste. És akkor mondhatjuk, hogy de hát nincs sok ízem. But the taste is available. De az íz elérhető. Just like if you got a disease, mint hogyha van egy betegséged, or you might have jaundice. És sárgaságban szenvedsz. What's the cure for jaundice? Sugarcane. Mi a gyógyszer a sárgaságra? A nátszukor. But sugarcane is sweet. A nátszukor az édes. You give it to a person who has jaundice, it tastes bitter. De hogyha odaadod valakinek, akinek sárgasága van, akkor keserűnek fog érezni. But it's the medicine de to ez a overcome gyógyszer. the disease. Ez a gyógyszer a sárgaságra. So by hearing and chanting the glories of the Lord, especially in the mood, his pastimes of Vrindavan, a sweet relish, nectar awakens within the mind of heart, and then one can actually experience. This is Krishna consciousness. Szóval, hogyha halljuk Krishnának This is what Krishna consciousness is all about. ketteléseit ebben az édes vrindávani hangulatban, akkor az az anyagi létre való gyógyszer, és akkor megtapasztalhatjuk ezt a nektárt, és megérthetjük, hogy ez a Krishna tudat erről szól igazából. So Krishna came to this material world, and he went straight to Vrindavan just to perform his pastimes for his own transcendental pleasure with his loving devotees, and to also to bring us all into that same mood
of loving devotional service. Szóval Krishna azért jelent meg, és jött el Vrindávanba, hogy megmutassa az ottani transzcendentális ketteléseit, és ugyanebbe a hangulatba juthassunk mi is el az odaadó szolgálatban. And the nectar is available. Szóval ez a nektár, ez elérhető. We have to really, of course Maharaj is not going to like this, but we have to really glorify Srila Maharaj for bringing Krishna in such a powerful way in the mood of Krishna's pastimes in Vrindavan, where we can all dive deeply into the mood of the residents of Sri Vrindavan Dham. És persze Maharaj ezt nem fogja szeretni, de igazán dicsőítünk el Srila Shivaram Maharajot, hogy ennyire megnyilvánította Vrindavannak ezt az édes hangulatát, hogy mi is így belevethessük magunkat. If you haven't read the books, Elolvastátok a könyveit? read them. Hogyha nem olvastátok, olvassátok. And if you don't have them, És ha nincs nektek meg, get them. akkor szerezzétek meg. If you don't have any money, Ha nincs rá pénzetek, money's easy to get. pénzt könnyű szerezni. You can get it. Csak szerezzétek meg. Get the books. Szerezzétek meg a könyveit. And you'll float on a different level of Krishna consciousness. And when you absorb yourself in the glories of Krishna in Sri Vrindavan Dham. És akkor a Krishna tudatnak egy másik szintjén fogtok lebegni, és elmerülhettek Krishna és Sri Vrindavan Dham dicsőségében. Because this is New Vraja-dhama, which means Vrindavan Dham manifested in the material world, which is no longer material. Ez új Vraja-dhama, ami azt jelenti, hogy Vrindavan Dham megnyilvánult az anyagi világban, ami innentől kezdve már nem anyagi. So here and chant the glories of the Lord brings the heart and mind into the mood of Krishna, which we develop attraction for Krishna. When that attraction becomes attachment, that attachment develops, and the different loving expressions start to manifest within the heart, and then one can understand this is Krishna consciousness. This is what Krishna consciousness is really about, to develop our love for Krishna. Szóval, ha hallunk és éneklünk Krishnáról, akkor vonzalmat fogunk érezni iránta, és a vonzalomból ragaszkodás születik, és ez a ragaszkodás eljuttat minket a szeretetig, és ez az igazi Krishna tudat. And it's called kirtan. És ezt kirtannak hívják. Sometimes we think kirtan means transcendental singing and glorifying the Lord with musical instruments. That is kirtan. Néha azt gondoljuk, hogy a kirtan az transzcendentális éneklés, és hogy hangszerekkel dicsőítjük az Urat. But Prabhupada said, and he emphasized it, he said kirtan means to glorify the Lord. So when you speak the glories of the Lord, when you hear the glories of the Lord, that is kirtan. De Srila Prabhupada azt mondta, hogy a kirtan azt jelenti, hogy dicsőítjük az Urat. Szóval amikor énekeljük az Úr dicsőségét, akkor az a kirtan. And when you perform kirtan, it pleases the Lord. És amikor kirtanozunk, az elégedetté teszi And az it Urat. spreads the glories of the Lord. És ez terjeszti az Úr Just like dicsőségét this is. festival here, we're glorifying the Lord. We're having kirtan. We're speaking about the Lord's glories. We're worshiping the Lord and everything. This energy that is developing, this spiritual energy, is not located here. It's going out. Mint itt van ez a fesztivál, amikor dicsőítjük az Urat, hallunk róla, elmeséljük a ketteléseit, és akkor ez az energia az nem marad itt, hanem így kiterjed. Just like when the sages of Namisaranya wanted to perform a sacrifice, they picked one place called Namisaranya. Mint Naimisáranya bölcsei, amikor be akarták mutatni az áldozatot, akkor kiválasztottak egy helyet, amit Naimisáranyának And hívtak. that meeting at Namisaranya actually affected the whole world. És aztán az a felolvasás ott, vagy az ott Naimisáranyában az egész világra hatással volt. So whenever there is, what we say, sincere glorification of the Lord, the whole world benefits. Although they don't know it, they also benefit. Szóval bárhol történik az Úr őszinte dicsőítése, abból az egész világnak áldására válik, még akkor is, ha nem tudják. Another name for Krishna is Mula. Mula means root. He is the root of all existence. And when you water a root, everything in existence also becomes nourished by the watering process.
when we hear and chant the glories of the Lord with the devotees who are enthusiastic in that chanting and hearing, the whole world benefits. És Krisnának az egyik neve, hogy múla, ami gyökeret jelent. Ugye amikor a gyökeret tápláljuk, akkor az az egész növényt táplálja, és ugyanígy, amikor a hallás és az éneklés történik, az az egész világot táplálja. So this is Krishna consciousness, to glorify the Lord, to hear about the Lord and His wonderful pastimes, particularly in Sri Vrindavan. Szóval ez a Krishna tudat, hogy dicsőítjük az Urat, és hallunk az Úr csodálatos ketteléseiről, főleg Sri Vrindavanban. What does Krishna say in the Bhagavad Gita? That we say it's the most important verse. Sarva dharma pariksijam mamekam saranam vraja. He says vraja. Szóval mi a legfontosabb vers, amit mondunk a Bhagavad Gitában? Ugye ott áll a végén, hogy saranam vraja, hogy vraja. Aham tvam sarva papebhyo mokshiya shyami masutaha. Aham tvam sarva papebhyo mokshiya shyami masutaha. That's full surrender. Ez a teljes meghódolás. Okay. So he says vraja. What does he mean by vraja in that? Azt mondja, hogy vraja. Mit ért az alatt, hogy vraja? He's saying the surrender, like the surrender of the devotees of Vraj. He's talking about that surrender. Tehát azt mondja, hogy meghódolni a vrajai baktáknak, tehát arról a fajta meghódolásról beszél. That's the hidden meaning of that verse. He's actually talking about the mood of surrender in the mood of the residents of Vrindavan. Full surrender. Ez ennek a versnek a rejtett jelentése, hogy meghódolni Vrindavan lakóinak a hangulatában, ez a teljes meghódolás. So this Janmastami festival is such a beautiful opportunity, glorious opportunity to move forward in our loving relationships with Krishna. Ez a Janmastami fesztivál egy olyan csodálatos és dicsőséges lehetőség, hogy előre haladjunk az Úr iránti odaadásunkban. And that's the goal of life. És ez az élet célja. As it says, the conditioned souls in the material world, they have many activities. Azt mondják, hogy a feltételekhez kötött lelkek az anyagi világban sokféle tevékenységet végeznek. And there's 4 main activities. És 4 fő tevékenység van. Artha, Dhamma, Kama, and Moksha. Artha, Dharma, Kama és Moksha. Moksha, right. But they're called purusharthas, or activities of the conditioned souls. Ezeket purusártának, a feltételekhez kötött lélek tevékenységeinek But hívják. there's a 5th purushartha that's not mentioned. De van egy 5. purusárta, But amit it's nem mentioned említenek, in spiritual circles. de lelki körökben említik. And that's called purushartha siromani. Ezt a purusárta szertartásnak hívják. Siromani means crest jewel, the best of all activities. És ez a minden tevékenységnek a koronaékköve, a legjobb az összes közül. And that is explained to render loving devotional service to the Supreme Personality of Godhead. That is the perfection of all the Purusharthas, and it is really, in one sense, the only goal in life. Tehát a meghódolás az Istenség legfelsőbb személyiségének, a neki végzett odaadó szolgálat, ez a legkiválóbb az összes purusárta közül, és ez az életnek a lényege. So this Janmastami festival is so auspicious and so glorious that it awakens within us our attraction for Krishna in a very powerful and direct way. Szóval ez a Janmastami fesztivál, ez olyan dicsőséges és nagyszerű, hogy fölébreszti a Krishna iránti odaadásunkat egy nagyon erőteljes módon. I can't see the clock, but I know it's there. Nem látom az órát, de látom, hogy ott van. It is 8:30. Okay. So, I ran out of things to say, but I could say more, but I think I wanted to say what I wanted to say. So maybe, if it's possible, can we open it up for questions or discussion? Elmondtam, amit akartam, de hogyha lehetséges, akkor lehetnek most kérdések. Or otherwise we can just have kirtan for a while. Vagy csak kirtanozhatunk. Question?
Okay, I'll repeat his question for you. Okay, thank you. Thank you, Maharaj. Great class. One question is more pertinent to the verse on the board. We see Kala Parama Shobhanam. So there's a lot of discussion in the purport and the translation about how the timing of the stars, the constellations, the auspiciousness, the omens around the world are all very positive. In this Kali Yuga, when we go about our daily activities, especially in India, as you all know, there is a lot of stress on the timing, like there is this time to do this day is auspicious and that day is auspicious. Yeah, Titi. There are two schools of thought. One is it's all good if you're doing something Krishna conscious, just go ahead. And then there are a few devotees also who say that, no, this day is not suitable, so this day we don't need to do this. It becomes a little bit of a nuisance after a point where we say this is like, it's not auspicious. So how do we look at this? Hogy a versben szó van erről a csillagok állásáról, és hogy milyen kedvező volt a helyzet, és hogy főleg Indiában van két ilyen irányvonal a bakták között. Az egyik az az, hogyha Krishnáért teszünk valamit, akkor mindegy, mikor csináljuk, csak csináljuk. A másik vonal pedig azt mondja, hogy nem, hát hogyha kedvezőtlen az időpont, akkor inkább bele se kezdjünk, és egy idő után így összezavarodik az ember. So we understand from Shastra that bhakti, devotional service, is transcendental to the three modes of material nature. A sásztrából értjük, hogy a bhakti, az odaadó szolgálat, az transzcendentális a természet három kötőerőjéhez képest. Those who are engaged in bhakti, and bhakti itself is above the three modes. In other words, it's transcendental. The activities and the person engaged are situated on the spiritual platform. Tehát azok, akik az odaadó szolgálatot végzik, fölött állnak a három kötőerőnek a transzcendentális szinten. But then you also hear there are certain considerations. De aztán azt is halljuk, hogy hát azért meg kell fontolni bizonyos in terms dolgokat. of when to perform an activity in order to get the maximum benefit from that activity, and also to offer it to the Lord in the proper mood. Hogy nézzük meg, hogy mikor végezzünk el egy tevékenységet ahhoz, hogy a legnagyobb eredményt kapjuk, és hogy mi az a megfelelő hangulat, amiben elvégezzük. For instance, Például, Srila Prabhupada said, chant 16 rounds every day. Srila Prabhupada mondja, hogy dzsapázz minden nap 16 kört. But then he also said, chant early. De aztán azt is mondja, hogy dzsapázz korán. He said your early rounds will be more, what we say, in the mood of devotion, because as the day goes on, it becomes more difficult, and the activities of getting things done, our regular work, becomes more the prominent feature. So, chant early in the morning, because the morning hours are conducive to the mood of worship. Mert a reggeli köreink azok jobban segítik, azok odaadóbb hangulatúak lesznek, mert ahogy halad előre a nap, akkor már mindenféle más tevékenység előtérbe kerül, és ezért jobb, hogyha korábban dzsapázzuk a köreinket, amikor a hangulat kedvező az odaadás The számára. acharyas, the guru, the shastras also give us the process, but they also give us the considerations when and how one should perform the activities. Szóval az ácsáriák és a guru, ők elmondják, hogy mit tegyünk, és mit fontoljunk meg, és azt is elmondják, hogy azokat a bizonyos tevékenységeket mikor és hogyan végezzük. Just like, I guess you were also indicating about marriages, right? Gondolom az esküvőkre is gondolsz. When is the best time to get married? Mikor a legjobb megházasodni? So there's two considerations. You can follow the TTs, the calendars give the best time for marriages. Tehát, hogy két megfontolás van, az egyik alapján követhetjük a titit és a naptárat, hogy mi a legjobb nap megházasodni. But then there's another principle. De aztán van egy másik elv. Invite the holy sages to the marriage and get their blessings, and that's the TT. Hogy hívd meg a szenteket, hogy áldják meg a házasságot, és akkor az a titi. If you follow the TT, but don't invite the holy men to the marriage,
Hogyha követed a titit, de nem hívod meg a szenteket az esküvőre, akkor the fire might not light. lehet, hogy nem gyullad meg a tűz. Just like Prabhupada was doing a yagya one time. Egyszer Prabhupád végzett egy jagját, It was a marriage yagya, és ez egy esküvői jagja volt. and they were trying to light the fire. Próbálták meggyújtani a tüzet, It wouldn't light. nem akart meggyulladni. Prabhupada said, this marriage will have a slow start. És akkor Prabhupád azt mondta, hogy ez a házasság lassan fog kezdődni. So consideration to use that as an example, when you bring the holy personalities, the pure devotees, the spiritual master, invite them to the programs, then that's transcendental, and that's all the blessings you need for all material considerations in terms of children, marriage, and all of the other things that we do in the material world to get the blessings of the Lord. Tehát, hogy ha meghívjuk a szenteket, a lelki tanítómestert, akkor igazából minden áldást megkapunk, amire szükségünk van, akár a házasságban, a gyerekek szempontjából. Is that okay? Ez így rendben van? Thank you. Anyone else with a question? Vannak még valakinek kérdés? Okay. Yes, Radha. Oh, okay. Why didn't Kunti Devi not mention the real reason for Krishna's appearance? Hogy miért nem említette Kunti Devi Krishna megjelenésének az igazi okát? Good question. Jó kérdés. Maybe she was saving it for later. Lehet, hogy ezt későbbre kell félretennünk. To say she didn't know wouldn't be a proper answer. Ez nem lenne egy megfelelő válasz, hogy nem tudta, Because she's the pure devotee of the Lord. mert ő az Úr tiszta baktája volt. And so, ultimately, she has the Lord's full blessing. Szóval biztos tudta a But választ. there's one verse, she glorifies Mother Yashoda De van egy vers, ami Jasodama már dicsőíti, for having the opportunity to have the Supreme Lord, who is standing in front of her, as her own beloved child. hogy megvolt a lehetősége, hogy a legfelsőbb urat, aki ott áll előtte, a saját szeretett fiaként nevelje. So indirectly, she's glorifying the mood of Vrindavan. Szóval közvetett módon dicsőíti Vrindavan hangulatát. Directly, but not mentioning it as the essence. She's doing it in an indirect way in terms of mentioning it, but in a direct way by glorifying Mother Yashoda's position. Szóval egy szempontból közvetlen, mert beszél róla, de ugyanakkor nem sorolja föl az okok között, hogy miért jelent meg Krishna, tehát ebből a szempontból közvetett, de ugyanakkor dicsőíti Jasodama. My dear Krishna, Yashoda took up a rope to bind you when you committed an offense, and your perturbed eyes overflowed with tears, which washed away the mascara from your eyes. And you were afraid, though fear personified was afraid of you. This sight is bewildering to me. Yeah, she mentions the glories of Mother Yashoda. It's verse number 31 in the 8th chapter of first canto. Drága Krisnám, Jasoda meg akart kötözni, amikor rossz fát tettél a tűzre. Izgatott szemeidet könnyek árasztották el, lemosva róla a festéket, s féltél, ha bár maga a megtestesült félelem retteg tőled. Ez a kép valóban zavarba ejt. So I think she knew, but she didn't mention it as the essence, but she mentions the essence. Tehát, hogy azt gondolom, hogy tudta, de nem említette meg a lényekként, de közben tudja, mi a lényeg. Is that okay? Ez így rendben van. Thank you. Radha Prabhu. When we are here in a festival, then our enthusiasm and our determination to become a pure devotee is on the top. But then 2 weeks later, it's slightly going down. So Haribo.
For some, it's more than slight. So how can we keep it up? Szóval, hogyha itt vagyunk a fesztiválon, akkor a lelkesedésünk és a motivációnk, hogy tiszta bakták legyünk, az így a plafonon van, de aztán így 2 hét után valahogy így elkezd csökkenni, és hogyan tudjuk ezt fenntartani. You're not going to like my answer. Nem fog tetszeni a válaszom. Chant 64 rounds every day. Csapáz minden nap 64 kört. That's what Prabhupada said at the beginning when he started the movement. He said 64 rounds. Prabhupada ezt mondta, amikor elkezdte a mozgalmat, 64 kör. And the devotee said, Prabhupada, we got so many services, we don't have time. De aztán a bakták azt mondták, hogy Prabhupada, annyi szolgálatunk van, nincs rá időnk. Nah, then he said, chant 32. They gave the same reason. És akkor mondta, hogy hát akkor csapázzatok 32 kör, de aztán erre megint ugyanaz volt a Prabhupada said, válasz. 16, no less. Mondta, hogy 16, ennél nem kevesebb. So Bhaktisiddhanta used to say, Bhaktisiddhanta azt szokta mondani, the one who doesn't chant 100,000 names of the Supreme Lord every day hasn't begun human life yet. So hogy az, aki nem csapázza, nem mondja el legalább 100 000-szer a legfelsőbb úr nevét egy nap, az még nem ért el az emberi szintet, hogy nem kezdte el az emberi életet. But if you carefully read and hear from Srila Prabhupada, what is he saying? He says, Satatam kirtayantamam. He's saying, chant always. Don't stop. De hogyha nagyon figyelmesen hallgatjuk, mint mond Srila Prabhupada, akkor mondja ezt, hogy Satatam kirtayantamam, hogy folyamatosan mindig énekelj, ne hagyd abba. Where's our Bengali friend? Where is he? Is he here? He's Van egy one- bengáli barátunk itt, Oh, there hol he van is. itt van? He's just coming in the door paying his obeisances. Most jön befelé. Haribo. In Bengal, they have a saying, Most ajánlotta a hódolatát. Bengálban van egy mondás, Hate koro kaje muki bolo hari. Hate koro kaje muki bolo hari. Translate that. Hate koro kaji means work with your hands. Muki bolo hari means chant the name of the Lord. So, tehát azt mondja, hogy dolgozz a kezeiddel, és a száddal pedig énekeld az Úr dicsőségét. yeah, so you can chant 24 hours a day. Szóval így lehet 24 órán keresztül énekelni. And that will keep you in the festival mood. És ez a fesztivál hangulatban fog tartani. So, of course, we have a tendency to forget and just the nature of our, until we reach actually pure devotional service. But that's how to get to pure devotional service. As Krishna says, what does Krishna says in the Bhagavad Gita? Always remember me. He doesn't say, you know, when you got some time, remember me. He says, always remember me. Tehát persze elfelejtjük, amíg el nem érjük a tiszta odaadó szolgálatot, de hát ez a módja annak, hogy elérjük a tiszta odaadó szolgálatot, mert Krishna is azt mondja, hogy mindig emlékezz rám, nem azt mondja, hogy hát ha van egy kis időd, So akkor try to emlékezz remember rám, Krishna always. Then you can keep that mood. hanem hogy emlékezz mindig, vagy hogy mindig énekelj Krishnáról, és akkor fenntarthatod ezt a hangulatot. That's the best I can do. Is that all right? Ez így rendben van? But it's not an instruction, it's just some advice. Ez nem egy utasítás, csak egy tanács. But certain devotees who are now preachers are speaking like that regularly now, that we should be chanting 64 rounds because that's what Prabhupada really wanted. De vannak olyan bakták, akik prédikátorok és prédikálnak, és 64 kört csapáznak. But Mert ezt as I mondta igazán mentioned, you can Prabhupada. always chant, or you can always remember Krishna in whatever way, when you're doing service throughout the day. De ahogy említettem, mindig lehet énekelni, és mindig lehet emlékezni Krishnára, bármilyen szolgálatot végzünk a nap folyamán. Okay, so we can stop here. Jó, akkor And megállunk, devotees are setting up for Abhishek. és akkor elkezdődik az abhishek. So dive deep. There's more nectar to come. Krishna's bathing. Those of you who like the external excitement, there's fireworks.
Ugye merüljetek el, vessétek magatokat bele, azok, akik szeretik így a külső történéseket is, hogy akkor az Úr meg fog fürdeni. But the whole idea of whatever we do is to glorify Krishna. De minden mögött az elképzelés, bármit is csinálunk, akkor az a lényeg, hogy dicsőítsük Krishnát. Hare Krishna, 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 Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama,